Tartson lépést az időjárással. SOL. Jó estét kívánok! Ma van az őszi napi egyenlőség, ezzel a nappal veszi kezdetét a csillagászati ősz. De nem csak új évszak köszöntött be szerint, hanem amint látják, mi is megújultunk. Innentől kezdve ebben az új környezetben láthatják az RTL Klubban az időjárás jelentést, remélem elnyeri tetszésüket. Ami magát az időjárás illeti, abban olyan nagy változás viszont nem várható, ugyanis ma is az előző napokhoz hasonlóan alakul például az éjszakai időjárás. Általában kevés lesz felettünk a felhő, vagy legfeljebb fátyolfelhők lesznek az égen. 2 és 7 fokig csökken a legtöbb helyen a legalacsonyabb hőmérséklet, északkeleten lehet ennél egy kissé hűvösebb, a légmozgás gyenge mérsékelt marad, helyenként viszont pára és kötképződéssel is számolhatunk. Ez viszont holnap napközben majd gyorsan megszűnik, és a csúcshőmérséklet ismét 19-23 fok közelébe emelkedik majd az ország túlnyomó részén, és túlnyomóan napos marad az időjárás is, emellett azért fátyolfelhőkkel számolhatunk, csapadék viszont sehol sem várható. Keleti, a Dunántúlon délkeleti szél fúj megélénkül, a Kisalföld térségében előfordulhat majd egy-egy erősebb széllökés is, fronthatás nem érvényesül. A következő napok aztán változékonyabb időt hoznak majd. Még a keddi nap nem, ezen a napon még nagyon szép napos idő lesz, de már a délutáni órákban nyugat felől kezd megnövekedni a felhőzet, viszont csapadék inkább szerdán valószínű. Eső, zápor, helyenként zivatar is kialakul, inkább a Dunántúlon csökken egyébként majd pár fokot a hőmérséklet, keleten nem. Következő napokban is változékony marad az idő, lesz azért részünk napsütésben is, de emellett többször lesz csapadékosabb az időjárás. Ami pedig a kontinensünk időjárását illeti, az északnyugati területeket már elérte a csapadék, a holnapi napon itt északnyugaton, nyugaton számolhatunk záporokkal, viszont itt nagyobb térségünkben még mindig napos idő lesz, de azért majd itt is változik az időjárás a héten. Kellemes estét kívánok, viszontlátásra!